Nagyon messzire megy, hazugság a sztori. Megtörtént persze túl az operencián, a mesehősök földjén. Egy kicsi városkában élt csak apró termet hűlény. A malódalat a dúdoltak, malója vengügyögtek, malószörvet ittak és malószabbanna fürödtek. Volt köztük egy lány, picit más, mint ők. Mindenem malós, csak éppen magasabbra nőtt. Több mint 1,5 méter folyton gondolkodtak rajta. De ekkorát még nem látott egész Manó falva. Egyszer tavaszkor beköszöntött a kamaszkor. Sok durva szót kapott, egy-két szakasztott parasztól. A menő maló csajok hamar féltékennyé váltak, mert ez a reányzó kellett minden manó srácnak. Okolták eleget, csúfolták eleget, mindenki nevetett, de egyszer csak elege lett a kalandokból, a koboldokból. Majd máshol boldogul, ha innen evandokol. Sütött egy pogácsát, meg rendelt egy pizzát, hogy legyen mibe tömöri majd a pici manó fociát. A puci kocsiját még vezetni nem tudja, de tele van a putonya, így nem juthat sehova. Felszállt egy vonatra, az majd leteszi valahol, de elszenderül, amíg a gőzmozdul zakatol. Manó a távolból most bújj ki álmodból, aki szomorú rágondol, ő azonnal kárpótol. Árkobokra túl, ahol már nem létezik való. Onnan jött hozzánk ez a kedves kis egy manó a távolból, most bújj ki álmodból, aki szomorú rágondol, ő azonnal kárpótol. Árkobokra túl, ahol már nem létezik való. Onnan jött hozzánk ez a kedves kis. A történet folytatódik a világ másik pontján, a Budapest keleti pályaudvar rég hideg perronján. A pattól a borzong, a helyre ki nem való. Hát betakarózik a kukorúzba, a ciciri-piciri. Ha-hó, gyerekek, figyeljetek rám, mint Manó vagyok, akik hidegben nem vár. Hát arra járt egy néni. Gyere, itt lakom nem messze, csak mosogass, ne doszogass, és nem lesz gondot szem se. Teltek múltak a hónapok, az évekből is több lett. Terüst utal leányzó, már nem dolgozik többet. Eszébe jutott, hogy jobb volt ott. Hiányoztak lassan a koboldok. Hát felcsatolt a nyomban a Manó korcsolyáját. Elindult pasizni, átélte a korcsodáját. Oly sokan csodálták, hogy nem tudja, mit kezdjen, hogy megszerzett magának egy srácot Budapesten, de egy Manóken, Manónőnek egyszerűen több kell, mint egy 10 évesnek látszó korcsolyázó tök fej. Hát szervusz, te fiú, jaj, de ne sírj, értem, én jól meg leszek nélküled, neked megígérem. Egy Manó a távolból, most bújj ki álmodból, aki szomorú rágondol, ő azonnal kárpótol. Árkobokra túl, ahol már nem létezik való. Onnan jött hozzánk ez a kedves kis egy Manó a távolból, most bújj ki álmodból, aki szomorú rágondol, ő azonnal kárpótol. Árkobokra túl, ahol már nem létezik való. Onnan jött hozzánk ez a kedves kis. Minden más fele terelve, egy egészen új mederbe. Volt közben szerelme, de bele volt nevelve, hogy az élet csak egy móka, de te tévedsz Manóka. Ahogy a habos csortáttal dobjanak majd orba, sorba falta. Csak kobolt hátán, csak megre élt egyszer, amikor ott maradsz árván. De átlátó minden ember tudja, semmit más lány. Ha nem tetszik neki valaki, holnap már másnál császkál. Ismerem, már sok mindent láttál, de beleestél abba, amit magadnak kiástál. Pásztázó szembe figyelj, ki az, aki mellette áll még. Értsd meg, hogy a szív az nem játék. Ha megérted, megérted, ha nem, akkor mindegy. Abrakadabra némi varázsport hintek az arcodra, hogy ébredj, ha sadra süt a nap. De a történet ott marad a szemhéjad alatt. Egy Manó a távolból, most bújj ki álmodból, aki szomorú rágondol, ő azonnal kárpótol. Árkobokra túl, ahol már nem létezik való. Onnan jött hozzánk ez a kedves kis egy Manó a távolból, most bújj ki álmodból, aki szomorú rágondol, ő azonnal kárpótol. Árkobokra túl, ahol már nem létezik való. Onnan jött hozzánk ez a kedves kis egy Manó a távolból, most bújj ki álmodból, aki szomorú rágondol, ő azonnal kárpótol. Árkobokra túl, ahol már nem létezik való. Onnan jött hozzánk ez a kedves kis egy Manó a távolból, most bújj ki álmodból, aki szomorú rágondol, ő azonnal kárpótol. Árkobokra túl, ahol már nem létezik való. Onnan jött hozzánk ez a kedves kis